Ezt az embert tartjátok olyan veszélyesnek? Ezt. Ő az, aki király akar lenni. Gyere! Gyere, gyere, gyere! Tehát... A főtanács vezetői azzal vádolnak, hogy hamis tanokat hirdetsz. Gyere! Azt állítják, hogy a zsidók királyának nevezed magad. Nos, te vagy-e a zsidók királya? Ha az én királyságom a földön lenne, követőim nem engedték volna, hogy elfogjanak. Ó, te királyságról beszélsz. Ezek szerint király vagy. Király vagy? Az vagyok. Egy célból születtem. Hogy tanúságot tegyek az igazságról. Aki elfogadja az igazságot, hallja a hangomat.